nyúljon hozzá, uram. Jó, rendben, akkor rendben. Hívjon rendőr, és én meg főjelentem alá. Csöndesen, jó? Nincs csöndes. Uram, én azt gondolom, hogy ön most túl Nem, uram, a törvényben a házirend ellenőrök védtenek kénytelenek rendőri intézkedést. Köszönöm szépen, meghallgatottak, vegyelezhessek távozni. No, akkor viszont csináljuk meg a sajtótájékoztatót. Szerintem nem kell vele jó, sorszámok. Mondtam, hívják a heteset. Heteset. Na, csináljuk meg a sajtótájékoztatót is közben, szerintem ez is egy nagyon fontos dolog. Tehát ugye itt ebben a bankban, csak csöndesen, tehát ebben a bankban annak idején, május 20-án szintén ilyen agresszív módon, mint most ez a biztonsági őr rátámadt az ügyfelekre, már akkor nem volt lögdösödés, most már lögdösödés is van. Ha jó, mi lesz a következő? Tehát lelőnek. Tehát van fegyver, egyáltalán nem lőnek. Semmi köze hozzá. Na jó, azért, mert kezdek megnyugodni, mert azt mondtam, hogy én már nagyon ideges lennék. Tehát itt ami nagyon fontos, hogy ebben a bankban akkor birtokvédelmet kértek az ügyfelek ellen, az a 3 ügyfél ellen, aki egyébként ügyet intézett, meg ellenem is egyébként, nem tudom, hogy ellenem miért. De én azt gondolom, hogy alkotmányos jogban minden embernek bármilyen helyen kinyilvánítani a véleményét. A 9. cikkely az alkotmányos mások sérelmet, hogy mások jogát nem veszélyezteti. És ez a bank tisztességtelen volt éveken keresztül.